Sziasztok! Életetek legnagyobb pénzügyi döntéséről fogunk beszélni, a lakáshitel felvételéről. Hogyan, milyen feltételekkel, mennyi idő alatt? Lakáshitel felvétel 2019-ben. Ez körülbelül ma úgy néz ki. Ahhoz, hogy lakáshitelt kapjatok, igazolt jövedelemmel kell rendelkeznetek. Ez lesz a hitelbírálat alapja. Fontos, hogy ne álljatok próbaidő alatt, fontos, hogy határozatlan munkaszerződéssel rendelkezzetek, vagy legyen vállalkozói múltatok legalább 2 éves, azaz például egy katás vállalkozással rendelkezzetek. Legyen igazolható jövedelem. Az igazolható jövedelemnek az 50%-áig terjedhet a felvállalható hiteltörlesztés. Ha és amennyiben van már meglévő hiteletek, akkor az igazolt jövedelem 50%-ából még a már vállalt hiteltörlesztést le kell vonni. Álljon itt egy példa, ha van 300 ezer forint igazolt jövedelmetek, akkor 150 ezer forintnyi hiteltörlesztést vállalhattok fel. Ha esetleg van már egy meglévő hiteletek 50 ezer forintos törlesztéssel, akkor marad 100 ezer forint. Ez a 100 ezer forint ma 20 éves futamidő mellett eredményezhet egy 15-16 millió forintnyi lakáshitelt. Körülbelül ez a matematika, de a bankmonitor.hu-n mindent ki tudtok pontosan számolni. Második, az ingatlan fedezet, hiszen ez biztosítja majd a bankot, hogy ez a hitel visszafizetésre kerül. Tehát mai szabályozás értelmében az ingatlan piaci értékének 80%-át kaphatjátok meg hitelként, tehát egy 20 millió forintos ingatlan értéket feltételezve maximum 16 millió forintot fog folyósítani számotokra a bank. Fontos, hogy megfelelő komfortfokozatú legyen az ingatlan, ne legyen félig elbontva, piacképesnek kell lenni az ingatlannak. Nagy áremelkedés után vagyunk, ma egy picit óvatosabban mérik fel a bankok az ingatlanok értékét, nem feltétlenül az adásvételi szerződésben szereplő ár lesz a meghatározó, hanem azt, amit az értékbecslő becsül. Jó, hitelfelvétel átfutás ideje reálisan 5-8 héttel kell, hogy számoljatok. Praktikus tanács, előbb legyen meg az, hogy mennyi hitelt ad számotokra a bank, miből fogtok finanszírozni, és utána kezdjetek el ingatlant keresni. Ha beleszerettek egy ingatlanba, és 4 hét alatt feltétlenül le kell bonyítani a hitelfelvételt, annak valószínűleg rossz döntés lesz a vége. Lakáshitel és lakáshitel között. Egy 10 millió forintos lakáshitel felvétele esetén akár 1 millió forint különbség is lehet teljes visszafizetésben. A tét jelentős, mindenképpen felelős döntést igényel, ezért javaslom azt, hogy kalkuláljatok a bankmonitor.hu weboldalán, kollégáink pedig segíteni fognak, hogy akkor is, hogyha ezt a hitelt csokkal kell kombinálni, esetleg babaváró hitelt szeretnétek hozzá, vagy bármilyen más pénzügyi csillag együttállást számszerűsítenek számotokra, és papírmentes, a papírmunkát leveszik a vállalatokról, hogy könnyű legyen a lakáshitelfelvétel folyamata. Iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra a további praktikus információkért. Köszönöm, sziasztok!